Szeretettel köszöntünk mindenkit. Hát igen, vannak kis kép problémáink, de mindjárt megoldjuk ezeket. Ez itt az Ultimate Sport on the Air szerdai, szerda van ma? Szerda, szerdai adása. És hát egy új műsorvezető kollégát köszönthetek itt, méghozzá nagy köszönettel tartozom neki, mert hát mindjárt elmeséljük, hogy miért van ő most itt. Minden esetre Nagy Zsolt ül itt mellettem, aki ugye az IndyCar adásoknál szokott szakértőnk lenni, illetve természetesen vele szoktuk kommentálni az F1-es műsorokat is. Hát szia Zsolti, köszöntelek itt az Ultimate Sport on the Air adásában. Szia, és köszöntelem én is a kedves hallgatókat. Hát igen, és ezúton is akkor elmondjuk, hogy Gájár Balázs azért nincs ma itt velünk, mert hogy sikeresen vizsgázott, és hát nyilvánvalóan ezt egy nagy megünnepléssel fogja a nap végén zárni a napját és a vizsgáját, úgyhogy ezúton is gratulálunk neki. Elnézést a fanklubjától, hogy ma nem hallhatjátok őt, de kicsit fontosabb dolga volt ma, de majd biztos beszámol róla a következő adásnál, amikor ő is jelen lesz. Hát már amennyire fog emlékezni belőle nyilvánvalóan. Úgyhogy, na minden esetre ma így érdekesebb témáink is vannak, tehát nem csak Formula 1-ről, hanem IndyCarról is fogunk beszélni, és akkor talán kezdjük el az IndyCarral, és hát én itt bekészítettem egy videót, ami miatt egyébként kép problémáink vannak is, és akkor elméletileg most el is indult a videónk, amiből szintén nem látunk sok mindent, de mindjárt megoldjuk. Puha, problémáink vannak. Hát, hát nagyon messziről látjuk ezt a kis videót.
Igen. Ez az a tipikus pillanat, amikor elindul ugye az adás, és az élőben semmi nem megy úgy, ahogy lepróbáltuk. Na minden esetre ugye Detroitba tér vissza a mezőny, és hát ezt a videót akkor inkább hanyagoljuk. Szóval Detroitba tér vissza a mezőny, és hát mindenképp ugye visszatérnek a 98 és 2001 között használt vonalvezetéshez, és hát mindenképpen ugye újra aszfaltozták a pályát, szóval azt gondolom, hogy izgalmasabb versenyt láthatunk, és hát nyilván az utcai pálya mi voltából alapból is egy izgalmas versenyt láthatunk majd itt Detroitba. Ráadásul ugye dupla versenyt rendeznek, majd erről is egy kicsit később. Én is talán egy kevésbé drámai versenyt, mint legutóbb, amikor ugye az aszfalt hibája miatt több versenyző is kiesett. De pilotaszokkal is volt a versenyen. Szerencsére új aszfaltot kapott a pálya, és én azt mondom, hogy szerencsére egy új vonalvezetést is. Ahogy néztem, egy sokkal jobb versenybarátabb vonalvezetést kapott a pálya. Több előzési hely van, van egy eléggé tekkás rész, és úgyhogy igazából mindenkinek megveszhet. Főleg a nézőknek a két új jó előzési pont miatt. Mindenképp ugye az előzési pontok miatt is izgalmas versenyt láthatunk. Kicsit beszéljünk erről a bizonyos dupla versenyről. Ugye ez gyakorlatilag azt jelenti, hogy szombaton és vasárnap is láthatunk majd egy versenyt. Ugye mindkettő nap, ha jól tudom, akkor 21.30-tól magyar idő szerint fog kezdődni a verseny, és mindkettő, ha jól tudom, akkor 90 körös lesz. Ez amellett, hogy biztos, hogy nagy izgalmakat hozhat, azért hatalmas megterhelés, azt gondolom, a versenyzők számára. Így van, főleg egy ilyen utcai pályán egymás után két nap egy viszonylag hosszú versenyt lefutni mindenképpen egy megterhelés lehet számukra. De szerintem az elég profik ahhoz, hogy ez ne jelentsen nagy problémát nekik. Ugye hát arról beszélhetünk, hogy mondjuk kik a road specialisták, ugye az épített pálya specialistái, és hát van egy ember, akit szerintem neked nem kell bemutatni, viszont idén lehet, hogy a csapata miatt, nem tudom, de egyelőre számomra csalódást keltő teljesítményt nyújt, ő pedig Will Power. Szerinted mit várhatunk itt tőle Detroitban? Ha a szerencse kicsit mellé áll, és szóval ő is hozza a régi formáját, akkor mindenképpen a győzelemért fog menni. Láthattuk idén, hogy nagyon sok bal szerencséje is volt a futamokon, és tényleg nem volt a jó formában, mint az előző szezonokban. Ez lehet, hogy a csapatnak is megtudható, mert ugye most két autóra álltak vissza. Nem tudom, hogy ezen a hétvégén Almendinger szerepet kapta a kettes autóban, de ha jól tudom, akkor most nem. Valami biztosan már a tavaly óta. Tavaly ugye dominált a road pályákon Bauer. Amikor nem volt technikai gondja, akkor szinte mindig az első 2-3-ban végzett. Időmérőkön is nagyon jó úton, jól haladt, és idén is jól kezdte a szezont, ugye Szent Pétersburgban megnyerte a pole pozíciót. Jól emlékszem, hogy az első helyről elég nagy felénnyel. Aztán ugye a versenyen láttuk, hogy ott is a tempója sem volt olyan jó, és ugye J.R. Hilderben ki is ütött őt a versenyben. És azóta is így elég rossz úton halad, tényleg a bal szerencse is üldözi, és mintha ő is emiatt kicsit belefásult volna az egészbe. Igen, egyébként valahogy igen, azt érzem, hogy az a Hildebrandos eset, illetve hát emlékezhetünk, hogy néhány versennyel ezelőtt az autója is fölmondta a szolgálatot, sőt, ha jól emlékszem, akkor ez pont São Paulo-ba volt még az India 500 előtt. Ettől függetlenül én azért többet vártam tőle, attól függetlenül, hogy nem ovál specialista, de azért az India 500-on is azt gondolom, hogy nem teljesített úgy, mint amit én mondjuk elvártam tőle, vagy amit a szurkolók és a szakértők elváltak volna tőle. Igen, nagyon érdekes volt az Indy 500, mert közvetítés közben is többször előhoztam, ugye, hogy volt egy olyan szakasz a versenynek, amikor viszonylag simán átjött a mezőnyön, az érre állt és vezette a futamot, senki nem is tudta megelőzni. Utána jött egy kiállás, és onnantól esett hátra folyamatosan. Igazából számomra teljesen értetlen volt, hogy mi történt akkor, hiszen tényleg
abban a fázisában a versenynek, amikor az élet, én azt mondtam, hogy mindenképpen győzelemért fog menni. Jött a kiállás, visszajött kb. 5.-6. helyre, és onnantól kezdve folyamatosan lassabbat a többieknél, és tényleg csak esett hátra. De egyébként visszatérve ehhez, hogy Power lehet, hogy nem a régi, ebbe közel játszott az is, hogy gondoljunk bele, az elmúlt 3 évben folyamatosan mindig az utolsó futamokon buktál a bajnoki címet. Ezért ez egy versenyzőnek nagyon frusztráló lehet, és tényleg én simán el tudom képzelni, hogy így 3 év után most van neki egy kis holtpont. Ki kell belőle verekednie magát, ki tudja, lehet az idei szezon meg pont úgy fog megfordulni, hogy nem a végén lesz bajszerencse, hanem a végén jön a szerencsefaktor, és így tudja megfordítani a bajnokságot. Mindenképp szurkolunk neki, azért egy szimpatikus versenyzőről van szó, és hát ugye amint elmondtad, ugye az előző években azért nagyon sok balszerencse övezte az ő pályafutását, főleg itt a bajnoki vesztések miatt. Amiről érdemes még egy kicsit beszélni, az az Indy 500 végeredménye, és ahhoz képest mit várhatunk Detroitban. Ugye Tony Kanaan nyerte tulajdonképpen az Indy 500-at, ez hatalmas győzelem volt számára. Szerinted Detroitban mennyire viheti át ezt a formát? Mert én azt éreztem, hogy nagyon jó Kanaan épített pályákon is, viszont a csapata nem feltétlenül tudja úgy beállítani az autót épített pályára. Hát Kanának a legfőbb jó dolog az Indy 500-ból szerintem az volt, hogy ott lehet a következő versenyeken. Ugyanálló voltak ilyen híresztelések, hogy nincs meg a pénze, hogy indulhasson egész szezonban, és nem volt a szponzori háttér, hogy meglegyen a keret ahhoz, hogy ezt felesen a futamokon. Szerintem az Indy 500 győzelem ez mindenképpen megadta neki, hogy teljesíteni tudja az összes versenyt idén. Ha emiatt nem kell aggódnia, azért ez nagy teher lemegy a válláról, és én mindenképpen jó versenyzőnek tartom őt épített pályákon is, szóval szerintem ezzel a kis plusszal, óriási plusszal, amit szerzett Indy 500-on, én nem lepődnék meg, ha az elején lenne a mezőnynek. Egyébként ugye láthattuk mind a kvalifikáció, mind a versenyen, hogy valamilyen szinten Andretti dominancia, az Andretti autósport dominanciája fönnmaradt, ugyanúgy, ahogy ugye a roadpályákon is láthattuk, hogy hát gyakorlatilag szinte az összes versenyt eddig ők nyerték Szátomon kívül. Szerinted mi okozhatja, hogy ők ennyire elő vannak? Ezt már Horváth Andrissal taglaltuk, de azért kíváncsi vagyok a te véleményedre is. Illetve itt Detroitban szerinted melyik Andretti is lehet az a versenyző, aki mondjuk a legnagyobb eséllyel szár harcba a győzelemért? Itt Andretti-eknek Hunter-i bajnoki címe, az biztos, hogy csak addobott a csapat mentalitásán is. Illetve hát nagyon jó versenyzők vannak most ott. Ugye Marco Andretti vezeti a bajnokságot. Neki volt tavaly egy ígérete, hogy megtanul menni ezeken az épített pályákon is, és tényleg idén tartja ezt. Mindenképpen az ő formajavulása is sokat dobhat a csapat teljesítményen. Ugye Hinchcliffe is egy nagyon jó versenyző, ugyanúgy, mint Hunter Ray, aki hát ugye tavalyi bajnok volt, úgyhogy a csapat úgy tűnik, hogy nagyon szállt erre az évre. És szerintem hármójuk közül bárki esélyes lehet a futamgyőzelemre itt. EJ Visa az Andretti csapatból, aki még talán nincs ott a toppon, bár ugye ő is villantott azért néhányat az Indy 500-on, beszéltünk is róla sokat, hogy nagyon jó formában autózott azon a versenyen. Igazából tőle egy meglepetés lenne, ha az első háromban végezne szerintem mindenképpen. Szerintem a másik három embertől, akit ugye elmondtam, Andretti, Hinchcliffe és Hunter Ray, ők mindenképpen esélyesek arra, hogy elő legyenek. Ha nekem most tippelnem kellene, akkor azt mondom, hogy Hinchcliffe újra elő lesz, és ugye az ő idei mérlege épített pályákon idén az, hogy 4 futamból 2-szer ért célba, 2-szer nyert, úgyhogy lehet, hogy a szorozat ezt folytatja. Azt mondom, hogy ő vagy kiesik, vagy megnyeri a versenyt. Bár ez tényleg még nagyon elhamarkodott tipp, de én Hinchcliffe-et nagyon előre várom. Viszont Hinchcliffe-fel kapcsolatban, ha már említetted ezt a vagy kiesik, vagy célba ért,
azt gondolom, hogy ha így fogja folytatni, akkor ez nem lesz elég ahhoz, hogy esetleg a bajnoki címért tudjon csatázni. Ahhoz, hogy a bajnoki címért mehessen, mindenképpen konzisztensebb teljesítményt kell hoznia, és hát ha nem is azt mondom, hogy minden futamot meg kell nyernie, de inkább a folyamatos pontszerzésre kell törekednie, azzal mindenképpen előrébb érhet a bajnokságban. Ez tényleg elég rossz lehet neki, hogyha kiesik kétszer, nyer kétszer. Persze győzelmei száma gyarapodik, de pontokban nem fog előre haladni, az biztos. Ugye, akiről még érdemes beszélnünk, az Takuma Sato, aki ugye Marco Andretti mögött áll a bajnokságban. Hát azért Indianapolisban láthattuk, hogy Sato tempója nem volt rossz, viszont sokat hibázott, és hát egyszer meg is forgott saját magától a pályán. Ugye most gyakorlatilag van ez a dupla futam jön, aztán szépen a mezőny három sorozatos ovál versenyre megy. Szerinted kötelező-e most Satónak mondjuk akár mindkettő versenyt megnyernie, hogy még a három ovál verseny után is esélye maradjon a bajnoki címre? Szerinted mennyire viheti át a rossz teljesítményt Detroitba Sato, vagy lesz esélye itt Detroitban, illetve mennyi esélye lehet majd az elkövetkezendő ovál versenyeken? Sato idei formáját nézve szerintem semmelyik pályán nem lehet leírni. Igazából előző években oválokon azért látszott, hogy nem megy ő rosszul, ott sem voltak jó helyezései, és idén, ha a csapat is összeáll alatta, és ő is fejben jobban ott lesz, mint ahogy eddig ott is volt ebben a szezonban, szerintem oválokon sem lesz nagy problémája, szóval esetleg nem se kerülne ez a detroiti dupla hétvége, akkor sem kellett leírni a bajnokság szempontjából. Persze ovál az nem annyira az erős vonalnál, de nem szeretném akkor a meglepetésnek, ha ott is jól szerepelne. De mindenképpen őt Detroitban előre várom. Hát aztán majd meglátjuk, hogy mire lesz képes. És hát abban mindig ott van azért a hiba lehetősége is egy ilyen városi pályán tényleg benne lehet. De hát ugye láttuk, hogy Long Beachben egy tökéletes versenyt futva megnyerte a versenyt, úgyhogy igazából erre sem lehet nagyon hagyatkozni, hogy biztosan hibázni fog. Igen, hát Satónál ugye gyakorlatilag mindig fennáll az, hogy vagy nagyon gyors, és tényleg ott van az elejében, és a futamgyőzelemért megy, vagy akár ütközik, eldobja saját magától. Minden esetre érdekes lesz megnézni, hogy mennyire fogja átvinni a tempóját és az eddigi évelei formáját ide Detroitba. Úgyhogy rá külön majd figyelni fogunk. Most, ha kéne tippelned, dupla versenyről van szó, szerinted ki az, aki mondjuk itt a legjobban kijöhet erről a hétvégéről? Hát a legjobban, azt mondom, hogy a legjobban talán Hunterré fog kijönni, két talán dubogós helyezéssel. Viszont szerintem, ha tippelnem kellene, ő nem fog egy futamot sem nyerni. Ugye, mint mondtam, Hinchcliffe-et én várom, hogy az egyik futamot megnyerje. És a másik futam győztesére én azt mondom, hogy Scott Dixon odaérhet. Ugye a Genesis-t idén nem nagyon láttuk elől, szenvednek én is, ahogy tavaly sem voltak nagyon a toppan. Viszont Dixon szerintem odaérhet, vagy az első, vagy a második futamon, inkább a második futamon az első helyre. Ugye neki is mindenképpen szükség lenne egy jó eredményre, csak úgy, mint csapattársának, Frank Gittinek. De én azt mondom, hogy kettőjük közel inkább Dixon lesz az, aki odaérhet még a második futamon, vagy akár az elsőn is. Igen, még Frank Gittivel kapcsolatban az érdekes kérdés lehet, hogy ugye hát, ha volt egy hely, ahol azt mondhattuk, hogy Frank Gittinek megfordulhat a szezonja, az Indianapolis. Egyértelmű, hogy az egyik legnagyobb mestere a pályának, viszont ez nem történt meg, sőt, abszolút frusztráló teljesítményt nyújtott, végül ki is esett. Elment ez a bajnoki cím Frank Gitti számára? Én úgy érzem, hogy igen. Nagyon hátul van a bajnokságban. Jól tudom, 87 ponttal le van maradva Márkóta, és hát ugye látjuk, hogy a formája sem a legjobb, sem a csapaté, sem az övé. Én nem látom a lehetőséget arra, hogy innen még visszatérjen úgy, hogy bajnoki címre is tegyen esélye. Szóval mondom, hogy futamot nem fog nyerni idén, mert szerintem azt fog,
De a bajnoki cím miért folyó a harcba szerintem ő kiszállt. Hát ez nem jó hír a Ganassi rajongóknak. Minden esetre azért kíváncsian várjuk, hogy mi fog történni Detroitban, és hát gyakorlatilag ennyit az Indikáról. Hétvégén egyébként mindkét futamot láthatjátok az Ultimate Sport streamjén. Ugye mindkét futam 21.30-tól kezdődik, úgyhogy magyar kommentárral természetesen mindkét versenyt láthatjátok. Továbbra is egyébként várjuk a hozzászólásaitokat. facebook.com/ultimatesport on the air, vagy Twitteren is hozzánk lehet szólni, illetve itt a stream alatt, most így mutogatok, hogy itt a stream alatt, és van egy ilyen kis hozzászóló rész, úgyhogy itt is lehet megjegyezni dolgokat, kérdezni tőlünk, bármiben szívesen állunk a rendelkezésetekre. Na és akkor lépjünk tovább Formula 1-re, mert hát gyűrűzik a botrány a Mercedes és a Pirelli tesztje körül. Egy olyan általános véleményt, neked mi a véleményed a jelenlegi állások szerint erről a botrányról, Zsolti? Ja, az, hogy az idei autóval tesztelt a Mercedes a Pirelli gumikkal 1000 kilométert, főleg úgy, hogy ők voltak a legnagyobb bajban ilyen gumitéren, ez tényleg nem tűnik túl fairnek, és nem tűnt szabályosnak. Egy hatalmas ellentét van itt a szabályokban egyébként, ugye megvan tiltva a tesztelés, viszont a Pirellinek van egy olyan kitétel, hogy 1000 kilométert tesztelhetnek egy csapattal, ha erre nagy nyomós indokot látnak a gumik miatt. Úgyhogy azokat is megértem, akik azt mondják, hogy ez a teszt szabálytalan volt, ugye a tesztirolom miatt, viszont ők is védekezhetnek tényleg ezzel, hogy a gumik tényleg nagyon rosszak voltak, illetve még rosszak, és emiatt kellett a Mercedes-e vonni ebben. A legnagyobb baj igazából ez csak az, hogy titokban tartották az egészet, legalábbis úgy tűnt, hogy titokban tartják, mert pedig ha nem azonnal derül ki, hogy tesztelnek, hanem csak egy héttel később, akkor biztos, hogy ez titokban zajlott, nem a nyilvánosság előtt. És ugye ha a titokban tesztel egy csapat, akkor ott nyilván mindenki azt gondolja, hogy akkor ott nem volt minden szabályos. Nem tudom, igazából tényleg nehéz kérdés. Nem gondolom, hogy a Mercedes miatt nagy büntetést fog kapni, viszont semmiképpen nem lesz miatt közkedve a csapat. Ugye gyakorlatilag most ott tart a dolog, hogy azt mondja az FIA, illetve a FOM, hogyha ez kikerül a Formula 1-en kívülre, tehát mondjuk a csapatok bíróságra viszik ezt az ügyet, akkor hát sokkal nagyobb büntetés is kikerülhet a dologból, mint amit egyébként a FOM kiszabna, vagy az FIA. Hát azt gondolom, hogy és ugye reppentek föl olyan pletykák, hogy kizárhatják a Mercedes-t a bajnokságból. Nem tudom, hogy a sport hírnevére ez mennyire hatna jól, hogyha oké, tényleg megszektek egy megállapodást, de ez egy csapatok közti megállapodás, hogy nincs tesztelés évközben. Szerinted hogy fognak mozogni egymás között a csapatok, tehát a FOM, illetve hogy fog mozogni az FIA, hogy fogják megoldani szerinted ezt a problémát? Hát ha kizárásra is kerülne a sor, akkor szerintem olyasmit láthatnánk, mint 2007-ben a McLarennél, hogy a csapatbajnokságból esetleg kizárják őket. Nem hiszem, hogy az egyéni bajnokságba beleszólnának emiatt. Csapatok azt mondják, hogy azért lopták meg a Mercedes-t, hogy tisztán lássanak, hogy akkor most tényleg mit lehet és mit nem. Ha csak ebből indulunk ki, akkor kétlem, hogy elvennék az esetet, hogy kizárásig fejolna a dolog. Illetve szerintem ahhoz elég, majdnem mindegyik csapat beleegyezésre kellene, hogy tényleg eddig elmenjen a dolog, és mindenkinek meg kellene óvnia a Mercedes-t. Nem tudom, hogy mennyire lenne erre szüksége, most látni kell, mert a következő versenyeken, ha a Mercedes elő lesz, tényleg a bajnoki címért küzdenek, beszállnak a harcba, akkor biztos, hogy nagyobb lesz az ellentét mondjuk a Red Bull és a Ferrari-tól. Ugye ugyanúgy megúvták már a Mercedes-t.
Viszont szerintem az FIA sem fogja hagyni, hogy odáig följön a dolog, hogy ebből ekkora nagy botrány legyen. Inkább találnak egy olyan megoldást, ami mindenki csapatnak jó, esetleg mindenki tesztelhet ugyanígy a Pirellivel. Hát tényleg nem tudom, eléggé zavaros még ez a dolog. Ilyen közben jött egy olyan hozzászólás, megpróbálom kibogozni, Kis Csabahoz szólt hozzánk, hogy megint megy a mutogatás az F1-ben sajnos. Gondolom ezt úgy érti, hogy a csapatok már megint mindig mindenhol próbálják egymást hát gyakorlatilag elgáncsolni. Azt gondolom, hogy ebben van valami, de most azért jogosan próbáltak meg ennek a dolognak utána járni a csapatok, mert végül is egy olyan előnyhez jutott a Mercedes, ami a többi csapattal szemben nem fair. Igen, ezért is mondtam, hogy szerintem egy hasonló megoldás fognak találni erre, hogy többiek is megkapják ezt a lehetőséget, hogy tesztelhetnek. Ja, ha most maradna ez, hogy csak a Mercedes teszthet, akkor ez az előny megmaradna egész szezonban. Viszont, mint mondtam, nem hiszem, hogy addig engednék fajulni ezt a dolgot, hogy őket kizárják a bajnokságba. Ha ki kellene zárni őket, akkor szerintem ezt figyelembe véve, hogy ezzel előnyhöz jutottak, úgy kellene, hogy a futamokon sem engedik őket indulni. Ha idáig följön oda, akkor a Mercedes egy nem kiszállna az egész Forma 1-be. Most gondolj bele, hogy ki kellene hagyni mondjuk innentől minden futamot. Ez a Mercedesnek is egy akkora negatív reklám lenne, hogy felás miatt kizárták őket, hogy azonnal kérdjenek a Forma 1-ből. Ezt persze nem senki nem szeretné. Legalábbis az FIA-nál biztos, hogy nem. Hogy tényleg én nem számítok semmilyen drasztikus büntetésre, de biztos, hogy a többi csapat az kapni fog valamilyenféle kárpótlást, hiszen anélkül meg ők sem fogják hagyni ezt. Igen, egyébként az az érdekessége a dolognak, hogy pont a Mercedes, ugye miért pont a Mercedes-t választotta a Pirelli? Nyilván amiatt, mert hát nekik voltak nagyobb problémáik a gumikkal, viszont azt nem értem, hogy a Pirellinek, tehát, hogy mondjam, Pirellinek miért kell a Mercedes problémáját megoldani? Ahhoz képest, hogy például a többi csapatnál jól működnek a gumik. Tehát az nem mondhatja a Pirelli, hogy akkor most ez egy általános dolog, pont ezért kérték csak meg a Mercedes-t, de tehát ez nyilván egy egyéni szociális problémája a Mercedesnek, hogy nekik rosszabbul kezeli a gumit az autójuk. Nem értem, hogy a Pirelli miért kezdeményezte ezt a tesztet. Tehát ezt nem látom át a dologban. Ezt a hátteret nem látom, hogy miért történt így. Ja, állítólag Red Bullt is megkeresték a Mercedes előtt még, hogy ők teszteljenek inkább, akik ezt ugye visszautasították, és utána jött a Mercedes. Az egészen igazából az a baj, hogy az idei autóval teszteltek. Ugye a Ferrari is tesztelt Bahrain után, de ők a 2010-es specifikációi autóval. Mercedes pedig az idei autóval, amivel köztudottan nagy gondjuk van. Hogy igazából a Mercedesnek kellett volna ezt tényleg, ha már hibást keresünk, akkor a Mercedesnek kellett volna azt mondani, hogy ők is a tesztet visszautasítják. Szerintem ők is tudták, hogy ez ki fog derülni, hát Forma 1-ben nincs olyan, hogy egy ilyen teszt ne kerüljön napvilágra. Nem is értem igazából, hogy mentek bele ebbe, hogy az idei autóval így teszteljenek, hiszen botrányán ezzel az ott volt. Igen, hát meglátjuk, hogy mi lesz ennek a történetnek a vége. Egyébként kíváncsiak vagyunk a ti véleményetekre is, tehát továbbra is lehet hozzánk szólni ebben a témában is, a Mercedes-es témában. Nagyon érdekes lesz, hogy mi lesz a vége. Erről már beszélgettünk Balázzsal is korábban, hogy gyakorlatilag mondhatjuk azt, hogy már ahogyha semmi nem történik, akkor is azt mondhatjuk, hogy a Mercedesnek már ez elveheti a kedvét a Formula 1-től, viszont nyilván az FIA nem szeretné azt, hogy esetleg ők elmenjenek a Forma 1-től, tehát mindenképp ez egy jó reklám mind a két fél számára, és a Formula, sem a azt meg pont, hogy egy negatív
reklám lenne, hogyha emiatt kellene elhagyniuk a Formula 1-et, ahogy te is mondtad. Úgyhogy hát mindenképp érdekes lesz, hogy mi lesz ennek a végkimenetele, és hát a következő hetekben is fogunk róla beszélni. Szerintem még a jövő heti kanadai szabad edzésen is ez lesz a témánk. Úgyhogy... Igazából, ha most tippel nem kellene, én azt mondanám, hogy ha lesz büntetés, akkor, és nagy büntetés, akkor az, hogy a Mercedes kizárják a konstruktőri bajnok itt hajszából. Mondom, ez egy ilyen itt biztos, hogy nem fogják lefolyásolni. Ugye, szerintem a Mercedes sem benne ez akkora nagy érvágás, ha a konstruktőriből kezelnek őket, hiszen úgyis az egy ilyen fontos minden csapatnál. Aki azt mondja, hogy nem az hazudik, mert az egyéni a legnagyobb reklám, és mindenki arra emlékszik, hogy az egyéni világbajnok milyen autóval lett bajnok, nem arra, hogy az adott évben melyik csapat nyerte a konstruktőri címet. De szerintem ez a Mercedesnek sem lenne akkora nagy büntetés, viszont a csapatokat is elhallgathatnák ezzel, hogy ott van meg büntetve. Ennél nagyobb az, hogy nem senki nem várhat el. Hát meglátjuk, hogy mi lesz ennek a végkimenetele. Még egy Formula 1-es témánk van, az, hogy Kamui Kobayashi tesztelhette a Ferrari 2010-es autóját, és ez azért vicces, mert hogy hétfőn, ha jól emlékszem, akkor hétfőn beszélgettük Gájár Balázs kollégával, hogy mi lehet Massa jövője. És ő egyből rávágta, hogy Kobayashi. Kobayashi lehet az, aki esetleg pótolhatná Massát. Szerinted emögött, a teszt mögött van egy ilyen indok, vagy egyszerűen csak őt most beültették a kis reklám, japán fele mutatott reklámérték miatt a Ferrari-ba? Egyelőre én azt mondanám, hogy nagyobb ennek a reklámértéke, mint az, hogy Kobayashit szeretnék jövőre a Ferrari-ba. Tából Massának tényleg jót tenne szerintem, ha már elmenne onnan, és egy új csapatnál kvázi újra kezdeni a karrierjét. Viszont én valahogy kis lehetőséget látok arra, hogy Kobayashi jönne a helyre. Van jó néhány tehetséges versenyző most a piacon, versenyzői piacon, és úgy érzem, hogy mások esélyesebbek nála. Például ott van Jules Bianchi, aki egy nagyon jól teljesít Marussiánál. Ugye ő Ferrari növendék. Én szerintem neki nagyobb esélye van arra, hogy a Ferrarihoz menjen Massa helyére, mint Kobayashinak. Persze szívesen látnám Kobayashit, mert szerintem egy üres színfoltja volt a Forma 1-nek, de én valahogy nem látok arra esélyt, hogy tényleg a Ferrarinál folytassa. Azért, igen, van emögött szerintem valamilyen reklámérték is. Biztos, hogy Kobayashival egy hatalmas területet nyithatna meg Ázsia felé a Ferrari, és hát azért szerintem egy Ferrarit nagyon könnyen el lehetne adni akár Ázsiába, főleg, hogyha van egy olyan versenyző, aki ehhez az arcát is tudja adni. Igen, ha valami szólt Kobayashi mellett, az az, hogy Ázsia egy hatalmas piac lehet a Ferrarinak, illetve szerintem Kobayashi az lehet, hogy a Alonso mellett jól működne és beletörődne abba, hogy második számú pilóta és segítene a csapatot. De még mindig azt mondom, hogy szerintem Jules Bianchi hamarabb fog oda menni, mint Kobayashi. Nagyobb esélye van rá. Meglátjuk, hogy mi lesz. Egyébként, ha már Felipe Massáról beszéltünk, róla is mondjuk néhány szót. Ugye gyakorlatilag kiderült, hogy a felfüggesztés hibásodott meg az ő autójában, és emiatt történt a balesete. Valamit nekem, tehát megint ott tartunk, hogy sántít egy kicsit a dolog. Nyilván lehet, hogy én látok bele túl sokat ezekbe a dolgokba, de én azt gondolom, hogy kétszer nem csap ugyanoda be a villám. Tehát két ugyanolyan eset, és mindkétszer felfüggesztési hiba, hát nem tudom. Szerinted megpróbál eltitkolni egy versenyzői hibát, vagy megpróbálja levenni a terhet Massáról a Ferrari, vagy valójában ez tényleg felfüggesztés és gyártási hiba volt a Ferrarinál? Már szombaton is a lecsér az nagyon furcsának tűnt. Én akkor is azt mondtam, hogy ez inkább műszaki hiba lehet, mint vezetői hiba.
lehet, hogy Massa tényleg elfékezte kétszer ugyanott az autót, de azt tűnt furcsának az esetben, hogy ahogy rálépett a fékre, mindkétszer állóra fékezte a kerekeket, és az egészen addig blokkolta, még a második fel, neki nem csapódott. Azért egy versenyző, főleg egy Massa szintű versenyző szerintem milyen esetben, amikor rálép a fékre, érzi, hogy blokkol a kerék, akkor elemeli a lábát a fékről, kerekek nem blokkolnak, és kivezeti az arcot a bukótérbe. Tudom, hogy Monaco is, ez egy másodperc tört rész alatt történne, de hát mégiscsak a legjobb versenyzőjével beszélünk, és főleg kétszer ugyanúgy, ugyanilyen hibát kétlen, hogy elkövette. Valami tényleg nagyon furcsa volt már ott az autó mozgásán is. Lehet csak én magyarázom bele, és én nem akarom elhinni, hogy Massa kétszer ugyanúgy ilyet hibázott. De tényleg furcsa volt, hogy egész hétvégén semmelyik szériában, még csak hasonló eset sem volt, és Massával kétszer egymás után ugyanott megtörténik. Inkább, én is inkább afelé hajlok, hogy ez műszaki gond volt, mint vezetői hiba. Igen, hát Massáról ugye gyakorlatilag én is írtam néhány szösszenetet a Formula A nevű blogomba, ezt elolvashatjátok az ultimatesport.hu-n. Igen, Massa és Kobayashi, hát nyilván ugye Massával most hosszabbítottak szerződést, ettől függetlenül te látod-e, hogyha esetleg, és erről egyébként az a durva, hogy már a tavalyi szezon közepén is beszélgettünk, hogy látod-e azt, hogy esetleg Massát szezon közben, hogyha nagyon gyengén teljesít, akkor elvinnék a csapattól? Nem hiszem, idén annyira nem gyenge, mint tavaly volt. Tavaly tényleg volt rá lett volna indok a Ferrari-nak arra, hogy hozza helyette valakit. Idén azért viszonylag jó versenyeket fut, és a tempója is megvan, szóval nem hiszem, hogy lenne rá bármi indok a csapatnak arra, hogy leváltsa őt. Szerintem ettől nem kell tenni a masszatorkolóknak, hogy ilyen bekevetkezne idén. Na, megint volt egy kis hangproblémánk, szóval érdekes lesz látni, hogy mi lesz ebből a Kobayashi ügyből is, mi fog történni a Mercedes-es botrányból, illetve hát nyilvánvalóan erről mindenről fogunk beszélni már még a jövő héten is, meg hát nyilvánvalóan a jövő heti szabad edzéseken, amik, ha jól tudom, akkor most Kanada miatt délután lesznek, úgyhogy végre szerintem végre kialusszuk magunkat, és akkor úgy lesznek a közvetítéseink. Hát Kanadáról majd jövő héten fogunk bővebben beszélni, most pedig következzen egy kis NBA, kis Antallal beszélgettünk a Miami Heat nagyszerű győzelméről. Itt van velünk is Antal, akivel a tegnapi Miami Indiana Pacers mérkőzésről fogunk beszélgetni. Hát Anti, nagyon jó kis összecsapás volt, szinte a legvégéig szoros volt a mérkőzés, de végül is a Pacers nagy nehezen elhozta a hazai pályán ezt a nagyon fontos győzelmet. Hogyha ránézzünk a statisztikákra, akkor egyértelmű az, hogy Hibert teljesítményét kell kiemelnünk, ugyanis két nagyon fontos statisztikai adatban is igazából nagyon jól teljesített a csapat, és ezek a statisztikai adatok Hibertnek köszönhetőek. Melyek voltak ezek, illetve minek volt szerinted köszönhető, hogy ennyire jól játszott ő? Üdvözlök mindenkit! Hát igen, ahogy jósoltam, hogyha a Hibert azt hozza, amit tud, és egy erős dupla-dupla környékét fogja hozni, illetve 20 pont felett teljesít, akkor nehéz lesz a Miami-nak megállítani a Pacers csapatát. Az egyik ilyen a festékből szerzett pontok, illetve a másik, ami ehhez kapcsolódik, a lepattanók, amivel majdnem másfélszer annyit ért el a Pacers, illetve egy kezdeti nagy roham, amivel megpróbálták megfogni a Miami-t, sikerült is ellépni, de aztán James vezérletével természetesen feljött a bajnok. A harmadik negyed közepéig nagyon szoros volt, utána megint ellépett az Indiana, de ez köszönhető annak, hogy Chris Bosh ugyanúgy megsérült, ahogy tavaly, de aztán vissza tudott térni, de kérdéses, hogy a következő mérkőzésen tud-e majd játszani. Illetve az, hogy most a cserepadon Andersen 0 pontot sikerült összeszedni,
Ray Allen hiába dobott 11 pontot, nagyon rosszul dobott mezőnyből, és többek között a 11% mezőnydobási különbség is mutatja, hogy mi miatt nyert az Indiana, illetve a vége felé, amikor megpróbált James vezér lenni, felhozni a csapatot és egyenlíteni, akkor a bírók érthetetlen módon támadó hibát fújtak egy lepattanó után, amikor megpróbálta a könyökével az ellenfelét eltalálni, kérdés, hogy szándékosan-e. Ezek után a Pacers kosarat dobott, majd már próbált futni az eredmény után a Heat, de nem sikerült, így 2-2, elkerülték azt, hogy a következő meccsen esetleg kiessenek, így a következő két meccs még mindenképp megrendezésre kerül, de lehet, hogy ha így halad, akkor hetedik meccs lesz. Mindenképpen izgalmas mérkőzés volt, az biztos. Fölmerült egy ilyen kérdés, ha jól emlékszem, akkor a Sport TV-nek van egy ilyen kis NBA-s csoportja, hogy, és valaki kérdezte ezt, hogy vajon nem adta le az a Heat egyértelműen ezt a meccset. Erről mi a véleményed neked? Hát ez egy nagyon érdekes felvetés, de én igazából nem tudom ezt elképzelni. Egy az, hogyha ennyire jobbak lennének, mint a többi csapat, akkor valószínűleg mindent simán nyernének. Ez tény, hogy a meccseik többségét így is úgy is megnyerik, és az utolsó 50 meccsből talán 3-szor vagy 4-szer kaptak ki. De nem igazán tényszerű, hogy pont itt Indianában adják fel a meccset. Ugyanis akkor, hogyha most nyertek volna, akkor hazai pályán jutottak volna tovább. Ez az egyik. A másik pedig az, hogy azért a Spurs már pihen, és hogyha minél tovább húzzák, annál fáradtabbak lesznek, illetve a Spurs annál többet pihen. Tehát nekik az lenne a legjobb, hogyha minél hamarabb végeznének az Indianával, és bejutnak a döntőbe, mert akkor egy kevésbé fáradt csapatként egy friss Spurs ellen több esélyük lenne, mert 7 meccs után elég nehéz lesz már, ugyanis a Spurs nagy hármas addig bőven ki fogja pihenni magát. A Miami pedig annak ellenére, hogy elég hosszú a padja, nincs igazán meghatározó játékos Andersenen és Allenen kívül, vagyis a pihenés ártani nem ártani nekik. Ja, hát a Miami-nál egy érdekes kérdés az, hogy mi van akkor, hogyha mondjuk, tehát kezdjük ott, LeBron Jamesnek én úgy érzem, hogy ebben a rájátszásban még nem volt túlságosan rossz meccse. Olyan, hogy mondjuk semmi nem jött össze. Mindig 20 font fölött dob, szinte mindig ő vezeti a csapatát. Mi van akkor a Miami-val, hogyha esetleg James, ne adj Isten, akár megsérül, vagy csak annyi történik, hogy ki fog egy rossz napot, mondjuk pont két nap múlva ugye a hazai pályán? Hát ez egy érdekes kérdés. Szerintem nem egy ember től függ az egész csapat, de hogyha James kiesik, akkor nagyon nehéz dolga lenne a Miami-nak. Főleg így, hogy esetleg Bosch, ha nem lép pályára, akkor az már a nagy hármasból két ember, és véd egyedül szerintem kevés lenne. Hogyha nem olyan nagyon-nagyon komoly a sérülés, hogyha esetleg tényleg megsérülne James, akkor biztos, hogy pályára küldenék. Ha viszont úgy sérülne meg, hogy nem tud pályára lépni, akkor szerintem az szinte biztos vereség lenne a Miami-nak, és ki is esnének. Igen, hát tulajdonképpen LeBron James az egy kicsit ilyen lelki vezére is ennek a Miami-nak, és tényleg nagyon sok kritikusa van, de ettől függetlenül azt gondolom, hogy mindenféle elismerést megérdemel, mert látszik, hogy ő viszi rengetegszer a hátán a Miami-t. Ez így van, hát nem véletlenül lett ő az MVP, illetve az utóbbi 5 évben nem véletlenül lett 4-szer, ami liga rekordnak számít. Azért annak ellenére, hogy sok ember nem szereti, sőt utálja, azért el kell ismerni, hogy jelenleg a liga legjobb játékosa, ha egészséges Bryant, ha nem, illetve ha csúcsformában játszik Durant, ha nem. Tehát annak ellenére, hogyha valaki azt mondja, hogy ő utálja, szíve mélyén valószínűleg akkor is tudja, hogy a liga legjobb játékosáról beszél. És hát szokták mondani, hogy mindig azt utálják a legjobban, aki a legjobb. És hogyha az ellenfél szurkolói kifütyülnek, akkor valószínűleg az azért van, mert jó teljesítményt nyújtasz. Szerinted egyébként ki a Miami, illetve ki az Indiana Pacers
mondjuk nézzük a kezdőötöst, leggyengébb láncszeme. Hát ez egy érdekes kérdés, attól függ, hogy ha palánk alatti részt nézzük, akkor szerintem Haslem hiába jó játékos, Hibbert és West duóval nem nagyon veheti fel a versenyt. De igazából a leggyengébb láncem talán Chalmers, aki képes 20-25 pontot is dobni, de van olyan estéje, amikor 3-4 pont, ami kijön neki a zsákból, az nagyon kevés, ugyanis szükség van egy ilyen ponterős irányítóra a csapatnál, főleg, hogyha Bosz ilyen gyengén játszik. Hát a másik oldalon érdekes a kérdés, ugyanis annak ellenére, hogy Hillnek vannak remek mérkőzései, illetve betörésből és büntetőkből sok pontot szerez, talán ő a leghullámzóbb, illetve Stevenson, aki egy kicsit olyan hektikusan játszik, tehát hogyha elkapja a fonalat, mint például a mostani meccsen, akkor szinte mindent bedob. Azonban, hogyha nem, néha azt sem veszi észre, hogy neki nem megy, és elkezd eldobálni mindent. Illetve most nagyon visszaesőben van George, aki az utóbbi 2-3 mérkőzésen nagyon botrányosan játszik, és néha többet árt, mint használ a csapatának. Azonban talán a legrosszabb, ha nem a kezdőket nézzük, az, hogy az Indiana cserepadja mostanában nagyon gyenge. Ezen javítani kell, mert a kezdők nem fogják mindig kihúzni a cselvából a csapatot. Igen, itt a cserepadról beszélve egy nagyon érdekes dolog. Ugye a Miami-nál 6 játékos játszott a cserepadról, míg az Indiana-nál mindössze 4, viszont az a 4 ember nagyon sok időt töltött a pályán. Mi lehet az oka ennek, hogy gyakorlatilag ennyire rövid a Pacersnek a kispadja? Ez egy jó kérdés, ugyanis én például nem értem, hogy Green miért nem játszik. Hansbrough játszik, viszont most szerencsére nem tesztelte, hogy tud-e dobni, ugyanis az nem az erőssége, viszont egy rendkívül harcos és kemény játékosról van szó. Hát DJ Augustin mondhatni szerintem a top 3 legrosszabb irányítóban van jelenleg a ligában. Nem is értem, hogy mit keres a Pacersnél. Hát Mahinmi pedig egy aranyos, kedves francia center, akit általában évről évre dobálnak minden csapat között. Hát itt is néhány perces játékos, leszed egy-két lepattanót, ha kell, akkor odaüt, de csak azért, hogy Hibbert, illetve West pihenni tudjon, nem véletlenül játszanak ők 38-40 percet. Egy erős gerince van a csapatnak, a padon azonban erősíteni kell, mert egy ilyen hosszú sorozatot nem fognak végigbírni. Hát a Miami pedig szintén érdekes, ugyanis hát Ray Allen az egyértelmű, hogy egy nagyon nagy erősítés, hogyha Cole és Betty úgy játszik, ahogy tud, akkor szintén. Andersen lelkes játéka általában lepattanókban és a közeli zsákolásokban merül ki. Hát Anthony a no comment felesleges center kategória, körülbelül Mahinmi Miami spárja. Azonban az luxus, hogy például Jones és Miller vagy nem játszik, vagy másodpercekre, esetleg 1-2 percre jön pályára. Ugyanis Miller, hogyha többet játszana, szerintem 1-2 tripla akkor benne lenne. Viszont én úgy sejtem, hogy valami sérülés lehet a háttérben, mert ő ennél sokkal jobb játékos. Ejtsük meg talán azt a kis beharangozót, amit holnap nem tudunk, mert holnap nem lesz NBA-s részünk. Ugye gyakorlatilag a Indiana utazik Miami-ba. Szerinted mi lehet a kulcsa ennek a meccsnek, illetve mennyi esélye van esetleg arra a Pacersnek, hogy majd ugye a 6. mérkőzésre úgy utazzon haza, hogy náluk van az előny? Hát én igazából nem nagyon tudom elképzelni, hogy a Miami ezek után ne húzza be hazai pályán a következő mérkőzést. Bár, hogyha arra gondolunk, esetleg a kettő közül, hogyha 7 meccsig tart, akkor ezt talán könnyebb lenne a Pacersnek elhozni, illetve kötelező is lenne, mert szerintem 7. meccsen Miami-ban a Heatet nem fogják megverni. Viszont, hogyha a Pacers elhozza ezt a győzelmet Miami-ból, mondjuk például azért, mert Bosz nem játszik, és a West-Hibbert duó uralni fogja a festéket, akkor reális esélye van arra, hogy akár 6 meccsen kiüsse a bajnokot. Ha viszont a Heat nyer, akkor az is előfordulhat, hogy a 6. meccsen Indianapolisban nyer és tovább jut. Érdekes lesz. Ugye a mérkőzéseknek úgy van az elosztása, hogy most ugye ma nem lesz mérkőzés, holnap este, tehát nyilván az nálunk már péntek éjszaka lesz, amikor lesz meccs, ezt nem tudom, közvetíteni a Sport TV.
jó kérdés. Na most akkor elég sok volt a héten, úgyhogy szerintem arra kevés az esély. Igen, tehát valószínűleg azt a meccset nem láthatjuk, viszont a hétvégén talán én azt gondolom, hogy láthatunk meccset, de ebben nem vagyok biztos. Minden esetre, hogyha olvassátok az ultimatesport.hu-t, akkor ott mindenféle információt megtalálhattok, ugyanis napi frissítések vannak az NBA történéseiről, eredményeiről. És hát szerintem hétfőn, jó, hát nyilván nem tudhatjuk, hogy mi lesz a vég kimenetele a dolgoknak, de talán hétfőn már beszélhetünk arról, hogy ki játssza a San Antonio ellen az NBA nagy döntőjét. Ugye gyakorlatilag azt már tudhatjuk az előző napokról, hogy a San Antonio 4-0-es összesítéssel, tehát söpréssel verte ki a Memphis Grizzlies csapatát, viszont hát az biztos, hogy a Miami és az Indiana párharca sokkal izgalmasabb lesz a végletekig. Anti, köszönöm szépen, hogy itt voltál velünk, és akkor hétfőn folytatjuk a beszélgetésünket. Én is köszönöm, sziasztok! Mi pedig tényleg most már csak elköszönni jövünk vissza. Ez volt a május 29-i Ultimate Sport On The Air kiadás. Zsolti, köszönöm szépen, hogy itt voltál velünk. Élveztem a beszélgetést, remélem, hogy a jövőben majd tudjuk ezt megfolytatni valamikor. Mindenképpen. És hát holnap is lesz adásunk. TS alján láthatjátok, illetve TS alján? Miért mondtam ezt? Szóval a képernyő alján láthatjátok a közreműködőket, illetve azokat, akik részt vettek az adásunkban. Láthatjátok, hogy hol nézhető vissza az adásunk, és néhány dolog a holnapi adásunk tartalmából, ugye NASCAR-ról beszélgetünk, majd Deke Dáviddal, illetve természetesen beharangozzuk a hétvége motorsport eseményeit, az Indikáron már túl vagyunk, viszont holnapra is marad még természetesen témánk, MotoGP mezőnye Mugello-ba megy, ugye a DTM mezőnye a Red Bull Ringre látogat, illetve természetesen ezen kívül is lesznek még témáink és további motorsport beharangozóink. Köszönjük szépen, hogy itt voltatok velünk, hallgassatok minket holnap is, sziasztok! Sziasztok!